Mi jut eszedbe az almáról? A vasorrubába. Oké, és a fizika terén? Newton. Newton. Mi jut eszedbe a tér időről? űrutazás. Vagy ki? Ki? Téridő. Elon Musk. Einstein, aki megváltoztatta a téridőt. Jó. Mi jut eszedbe Max Planckról? A kvantumfizika. És mi jut eszedbe a kvantumfizikáról? Max Planck. Hát, ezért lesz ez az előadás. Hogy jutott eszedbe a kvantumfizikáról előadást tartani? Csak ugyanez egy morbid gondolat lehet. Mégis képzeljük el azt, hogy 1566-ban vagyunk, Kopernikusz forradalmi gondolatát próbálja meg elmondani a kor emberének. Csak annyit akart mondani, hogy a mi földünk a nap körül forog. Ezért sok embert megkínoztak egy ilyen gondolatért akkor. Tudok-e olyan felkavaró lenni, mint Kopernikusz volt a 16. században? Ez a cél, ezért szervezem ezt az előadást, hogy valami megdöbbentőt találjon ott az, aki oda eljön. Hogy lehet a kvantumfizikáról egy forradalmi előadást tartani, amikor ez az elmélet már több mint 100 éves? Az a gyanúm, hogy mi emberek a newtoni fizikát sem értjük, és valahol az ókor Ptolemaiosz környékén vagyunk. Azt mondjuk, hogy föl kell a nap, pedig csak reggel van, pedig csak elmozdult a Föld, és ennek az az eredménye, és erre azt mondjuk, hogy fölkelt a nap. Kopernikusz ezt meghaladta, csak eltelt 500 év, azóta sok minden történt az életünkben, amire nem vagyunk vevők. Az előadáson megpróbálok egy A-tól Z-ig áttekintést nyújtani. Indulunk Ptolemaiosztól, részint érintjük az ókort. Persze az ókort nem szabad a mai fizikai szemmel vizsgálni, mert óriásit tévedünk. Jó, aprólékosan átmegyünk ezeken az feleszméléseken, és el fogunk jutni 1900-ba, amikor is az akkori fizika úgy gondolta, hogy befejeződött, mindent fölfedezett, amit lehet. Na és ekkor jött valami csoda, amit maga a felfedezője Planck úgy mondott, hogy amikor rádöbbentem, hogy mit találtam ki, fölállt a hátam, nem így mondta szó szerint, de fölállt a hátamon a szőr, és szinte belerészegedett, és maga sem hitte el, amit kitalált. Jó, így indult a kvantummechanika az útjára. Igaz, 100 évvel ezelőtt, de ha megkérdeznék az utcán egy embert, hogy beszéljen a kvantumfizikáról, inkább csak nevetne, vagy mondana valami hirtelen előhúzott ostobaságot, amit megpróbálunk itt leleplezni. Kiket vársz az előadásra? Igen, ez egy nem tudományos előadás lesz Tehát aki emberként tud gondolkodni, hétköznapi emberként tud gondolkodni, észreveszi a járdát vagy a piros lámpát, és helyén van a szíve, tehát őszintén tud kérdéseket föltenni, akár magának, akár ott az előadáson nekem, azok meg fogják találni, remélem azt a ledöbbenést, hogy mi a világunk ma. Pontosabban ez a világ volt az elmúlt pár ezer évben, amióta a Föld megteremtődött, ez a világegyetem létrejött, de nagyon-nagyon nem ismerjük, hogy valójában mi a világom.
Akkor ezek szerint nem kell az előadás meghallgatásához bármilyen előképzettség. Elég, ha az ember embernek született, és kíváncsi kereső. Egyébként ez egy tudományos előadás is lesz, tehát aki belebotlott már a fizikába, azt esetleg szereti, vagy úgy gondolja, hogy nem eleget tud, vagy esetleg úgy gondolja, hogy ő már sokat tud, azt is szeretettel várjuk, hogy közös nevezőre kerüljünk. Ha jól értem, akkor az előadás meghallgatásához nem kell semmilyen előképzettség. Tehát nem árt, hogyha az emberben van egyfajta kíváncsiság. Ami kíváncsiság megvolt az elődeinkben, Kopernikus, Galilei, Newton, és azokban a nagyokban, akikről majd részletesen szó esik. Érdekes kísérletek lesznek, lesz fizikai gyakorlat is, ahol próbáljuk megtapasztalni úgymond ezt a kvantumvilágot, ami világ minden embernek, minden állatnak és a növényeknek is sajátja. Mi emberek szintúgy részesei vagyunk ennek a kvantumvilágnak. Mi emberek tapasztaljuk ezt, sőt, talán 1-2 éves korunkban a birodalmunk volt ez a kvantumvilág. Tudtuk, hogyan kell benne lenni, aztán a tanítás, a nevelés elfeledtette velünk ezt. Jó volna újra megtalálni, ezért a gyakorlat, hogy ne egy elméleti ott légy legyen, vagy légy ott legyen, hanem visszaállítani a normális emberi rendet magamban. Egyébként ma nagyon is divatos ezoterikus körökben ez a kvantumfizika. Részint ezért is az előadás, hogy egy picit tiszta vizet öntsünk a hullámokkal tarélyos fizika, kvantumfizika laborjába. Hol lesz az előadás? Az előadás a Sambalában lesz most február 17-én, 17 órakor délután. További részletekért a Sambala honlapjára, a Facebookjára lehet felmenni, én is fogom ezt magam hirdetni. A részvétel az felajánlás jellegű, lesznek gyakorlatok, a gyakorlatokkal vágjuk részekre az előadássorozatot, áttekintjük, de mindjárt meg is mutatom itt, hogy körülbelül hogy fog kinézni. Hát hadd mutassak meg a flowchartból pár képet. Például ez igen, az ókori világkép, az óceánokról, sok misztika van, annyira nem bonyolódunk bele. Amin át akarok mindenképpen menni, hogy egy egységes alapértékeink legyenek ott, hogy tudjunk utána kölcsönösen beszélgetni. Ptolemaiostól indulunk, mint az ókor varázsától, és végigmegyünk a klasszikusokon, Kopernikus, Giordano Bruno, miért végezték ki, találgatunk, azért nem csak a fizikai világlátása volt a probléma. Galileo Galilei házi őrizetet kapott, őt viszont pontosan a fizikai meggyőződéséért, élete végéig. Kepler, aki már a szemével láthatta a pályákat, amiket a nagy bolygók megtesznek, és hát Newtonnál elidőzünk, a képleteinél. Igen, lesz gyakorlat is. Próbáljuk megtapasztalni a kvantum világot. Mi emberek képesek vagyunk erre, minden bizonnyal meglátjuk. Fény, nem hagyhatjuk ki a fényt, több okból sem, nem csak az ezoterizmus miatt, hanem a kvantumfizikában betöltött szerepe miatt. Planck, kicsit ezt is részletezni fogjuk, mert ugye ő találta ki a kvantumelméletet, és hogy mit talált ki, nem hisszük ám el. Tehát mit talált ki, azt mondta, amikor kijött neki ez a úgymond az elmélet, a végképlet, a kétségbeesés egy pontján én hajlandó voltam minden eddigi fizikai meggyőződésemet feladni. A fizikai meggyőződését, tehát nem valami világnézetet kellett megváltoztatni, hanem abban, amiben nem csak hitt, de tudta is, hogy az úgy van. Kétrészes kísérlet, igen. Hát ezek a kvantumfizikának az alapjai.
részletesen megértjük, és amit még mutatnék, igen, itt van például szintén egy lehetséges paradox, egyszerre látni síkban valamit és térben. Ami persze nem lehet, mégis igaz, mégis így van. És hát igen, a kvantumfizika nagyjai, őket is egyesével nézzük, Schrödinger, házasítani fogjuk a kvantum elméletet a kétréses kísérlettel, ugye ez a Schrödinger macskája, szuperpozíció. Egy szóval próbáljuk ténylegesen megérteni, hogy mi ez a kvantumfizika. Roppant érdekes. Roppant érdekes. Szintén egy képet bemutatnék itt, ahol ugye a EPR paradox, Bohr-vita, de Krishnamurti is feltűnik itt. Bohm 1951-ben találkozott vele, és na, egy szóval, gyertek el, és ott folytatjuk. Gyerekek mehetnek az előadásra? Hát, ha érdekli őket a világ, hogy miért kell föl a nap, például, miért hűl ki éjszaka az idő, egyáltalán, hogy mi a világ, ami körbevesz minket, akkor jöjjenek. De ugyanúgy a felnőttek is, talán ugyanezek a kérdések, meg nekik is megvannak. Ha nem, akkor kérdezzék meg a gyerekeket. A világ felfedezése nem állt meg. Sokszor gondolták azt, még a tudósok is, hogy most már körbezártuk a tudást. Arra van szükségünk, amire Ptolemaiosnak volt az ő korában, Kopernikusnak, Newtonnak, Planckéknak, Einsteinnek. Ma is. Valami újat kell meglátnunk körülöttünk és magunkban.